ennek a vége felé. Én ehhez csak annyit tudok még hozzátenni így elköszönőben, hogy én ezt így, amit kialakult, éve volt a produkciónak, ezt a világ bármelyik klubjába letenném jó szívvel, és azt hiszem, hogy nem kellene pironkodnunk, amit itt kaptunk, ez egy kis ízelítő. A fantasztikus formáció, nagy büszkeség egyáltalán ismerni titeket, meg hogy így ezt azt is, igen, azt is. Tehát egy ilyen kis diszkrét fény. Én azzal köszönöm meg a türelmeteket hozzá, amit kiáradt a lelkem, meg a jó kedvem is néha, de azt hiszem, hogy elmondhatjuk azt, hogy így kell megemlékezni. Egy ilyen barátról. Hát én is elsírtam magam, de szoktam mondani, hogy akkor hiteles a dolog. Úgyhogy köszönjük szépen mindenkinek, aki eljött zenélni, mindenki, akinek eljött ezt megnézni, és azzal egy kis mondatommal köszönök el, amit az elején egyszer már mondtam, hogy világ életében büszke volt Poskai Pista a fiaira, most is az ebben a pillanatban. God bless you.